az ötöket. Eljött az utat következő szakasza. Az öklöm igazságra éhezik. Ez az öklöm volt. Úgy kell eljutnunk a toronyhoz, hogy a farkasok ne vegyenek észre. Értem, lopakodás. Utálom ezt a zomborást. Csá! Csá! Ez tetszik? Hogy tudja a kung fu? Kinyírni azt, ami kinyírja a kung fu. Adjunk neki! Ötölt sárkányharcos! Ha követed a helyes utat, akármi lehetséges. Benne vagyok. Na, na. Óvakodj a gyerektől! Gyerek! Olyan sok! Jel! Az ős ellenségem. Lépcső.